A Season 1 véresen hosszúra sikeredett, és a sorra előbukkanó hibák, a csaloktól hemzsegő lobbik és a fejlesztők elhúzott karácsonyi pihenésen sem segített a játékon. A Black Ops és a Warzone állítólag romokban hever, és a Steam statisztikák is azt mutatják, hogy több mint 50 000 játékost vesztett a játék közel 2 hónap leforgása alatt. Most a Season 2 érkezésével a fejlesztők a Quality of Life update-ekre koncentrálnak, és így a Season 2 a megszokottnál kevesebb új contentet hoz magával. Tartsatok velem, skacok, és nézzük meg együtt, hogy mit is hoz a Call of Duty Black Ops 6 és a Warzone legújabb seasonje, a Season 2. Hát jó, szevasztok, srácok, és lányok, és Lifit és ez itt az éjszakai műszak mai kiadása videó formájában. Hatalmasat szeretettel üdvözlök mindenkit a videóban, skacok, srácok és lányok. A mai videóban hoztam nektek egy info videót, mint ahogy megszoktátok, mindegyik season elején elhozom nektek ezt a videót, és elmagyarázom, körbeírom, lefordítom magyarra, vagy esetleg új dolgokat is mondok azzal kapcsolatban, hogy mi is érkezik a seasonben. Ez a videó este 5-kor megy live-ba, és 6 fél hét körül triggerülődik a update, de olyankor mindig szokott húzni még valamit, tehát amíg húzzátok a sztorit, addig meg tudjátok nézni a legfrissebb cuccokat. Szét lesz osztva a timestampokba a videó leírás, mert tudja, hogy hosszú videó lesz, mint ahogy már megszoktátok, ezt is, úgyhogy videó leírásban itt vannak a részek szétírva, mindenki kiválaszthatja a magának megfelelő részt, lesz szó új fegyverekről, lesz szó multiplayerről külön, lesz szó zombiesról külön, és lesz szó a Warzone-ról is külön. Úgyhogy kacok, nem is húzom tovább, menjünk is neki. A héten délelőtös vagyok, tehát esténként megtaláltok a live-ban Twitch-en, videó leírásban, itt van a Twitch és a TikTok link is, mert egyszerre szokott menni mind a két helyen a live. Szóval skacok, remélem tetszik a videó, hogyha igen, akkor dobjatok rá egy lájkot, hogyha nem, akkor meg egy dislike-ot. És srácok, ne felejtjétek el, hogy még nagyon sokan nem vagyok feliratkozva a csatornára, úgyhogy csapjatok oda a subscribe gombnak is, ha nem szeretnétek lemaradni a következő Slimfit Guy tartalmakról sem. Ennyi a sztori. Én Slimfit voltam, Tali a következőben. Lehetek jó. Kezdjük is a multiplayerrel magával, tehát ez a rész a multiplayerről fog szólni, és azon belül is első sorban a multiplayer mapokról fog szólni a sztori, hiszen 5 új mapot kapunk. Első ilyen mapunk az a Bounty nevezetű map, ami már launchnál bent lesz, tehát kezdéskor medium size map 6v6 core játékmódokban. A core játékmódot, hogyha eddig valaki nem tudta mi az, akkor az a Team Deathmatch, Kill Confirmed és a Hardpoint, meg a Domination, ezek a core játékmódok, tehát a base játékmódok. És igazából annyit kell tudni erről a Bounty-ról, hogy ez a Avalon Skyscraper, tehát a Avalon felhőkarcolónak a tetején, ez egy ilyen penthouse, ami egy rakás extra cucca el van látva, tehát swimming pooltól kezdve bowling pályáig minden szar van benne igazából, és ez egy maffiának igazából a főhadiszállású, tehát itt fogjuk tudni hentelni az ellent. Második mapunk, ami szintén launchnál bent lesz, az a Dealership nevezetű map, ami 6v6 core játékmódokban érkezik hozzánk, és medium sized mapról van szó, ahogy a nevében is benne van, Englishbe, Dealership, annyit jelent, hogy autókereskedés. Ugye az autókereskedés, itt a mapon különféle luxus autókat láthatunk majd, és szerintem azért vigyázni is kell vele. Így ahogy látom, a kis mapon elég sok a obstacle, tehát elég sok a fedezék, vagy a úgymond cucc, ami útban van, objektum, és ebből lehet, hogy nagyon sok autó is, mert itt sorban vannak felállítva.
úgyhogy vigyázni kell, mert hogyha elég sok hitet kapnak autók, akkor föl is robbanhatnak, viszont ennek visszája az pedig az, hogy heavy glitchet nagyon jól fogunk tudni lőni ezen a mapon, mert be lehet állni autók mögé heavy glitchelni. Harmadik mapunk a Lifeline nevezetű map, ami szintén launchnál bent lesz, viszont ez már nem kórejáték módokba érkezik, hanem a Strike nevezetű playlistre érkezik hozzánk 2v2 és 6v6-ban, mivel ez egy small size map, tehát egy kis map. Én már látom pre-VR képeket, mielőtt még kezdődött volna a season, azt hittem, hogy visszahozzák a Black Ops 2-ből ismert Hijacked-et, tehát azt a nagy jachtot, de nem azt hozták vissza, hanem egy ilyen kisebb verzióját. Gondolom ezzel is újítani akartak a fejlesztők, hogy ne mindig ugyanaz legyen, úgyhogy ezekben a Strike playlistekben játszhatunk majd ezen a mapon. Következő, ami szintén a Strike playlistben érkezik, de csak mid-seasonben, az a Bullet nevezetű map lesz, ami igazából egy mozgó gyors vonat, ahol bent is tudunk menni, különféle ilyen kocsik, úgymond hack kocsik, mert kocsik vannak ugye a vonaton. Első osztály, vagy turista osztály, akármit megtalálunk rajta, és még a tetőre is kimászhatunk majd, úgyhogy 2v2, 6v6, és szintén small mapról van szó. És végül, de nem utolsó sorban érkezik az OG Black Ops 2-ből már jól ismert Grind nevezetű map, szintén mid-seasonben, core játékmódokkal és 6v6 medium sized grindról. Igazából azt kell tudni, hogy ez szerintem láthatjátok is, egy rakás stunt elemmel ellátott korcsolya vagy skateboard pálya, ki mire használja, lehet, és akár egy-két érdekes quick scope, meg 360 pördüléses lövést is lehet majd adni ezeknek a tetejéről, úgyhogy biztos, hogy lehet itt is majd fanulni öleget. Második sztorink a multiplayer módok, srácok, tehát érkeznek multiplayer játékmódok, mire is számíthatunk a Season 2-ben. Mindjárt brand new, tehát tiszta új játékmóddal kezdünk, az Overdrive nevezetű játékmóddal, ami már launchnál bent is lesz. Mi is ez az Overdrive? A Overdrive igazából egy Team Deathmatch akar lenni, tehát Team Deathmatchen alapul az egész sztori, ahol csillagokat fog kölleni, gyűjteni, és az a csapat nyer majd, aki legelőször a csillagokat összegyűjtötte, tehát a legtöbb csillagot összegyűjti, akkor ők lesznek a nyertesek abban a játékban. És mit kapunk a csillagokra? Hogy egy csillagot akkor kapunk, hogyha sima elimination-öket csinálunk, tehát sima killeket csinálunk, ami body shoot-tal végződik. 2 csillagot akkor kapunk, hogyha melee, tehát késsel ölünk, vagy headshotot adunk le. 3 csillagot pedig valamilyen takedown-nal, tehát finishing move-val, vagy ehhez tartozó, akár ilyen ugrásos kille, vagy ilyen exkluzív kille, vagy becsúszós kille, ilyenekkel lehet szerezni 3 csillagot, és annyi a sztori igazából, hogyha megvannak ezek a csillagok, akkor töltődik közben a Overdrive, és hogy a Overdrive mit is ad? Ad ilyen speciális abilityket a csapatnak, és neked is. Az első csillagnál ellenségeket látod falon keresztül, és az életed gyorsabban töltődik, miután megöltél egy ellenfelet. 3 csillagnál Physical Enhancement, tehát sokkal gyorsabban futsz, és gyorsabban újratöltésed fegyverbe. 6 csillagnál pedig a Hipfire Accuracy, tehát amikor nem célzó, az a lövés, és úgy lősz, az sokkal pontosabb lesz, és a Sprint to Fire, tehát az ADS is megnövekedik, ahogy minél gyorsabban fogsz tudni célozni, úgyhogy érdekes játékmódot kapunk így elsőre. Következő játékmódunk a Gun Game, ami launchnál kerül be, hogyha valakinek új lenne a Gun Game, szerintem előző Call of Duty-ból, hogy ismerhetitek, akkor azért elmagyarázom, hogy a Gun Game-ben az a lényeg igazából, hogy kezdtek egy fegyverre, és összesen 20 fegyver van, amin végig kell menni, és meg kell csinálni ugyebár a killeket, tehát minden fegyverre egy-két meg kell csinálnunk, és végül általában egy késsel fog kelleni majd killt csinálni, killt szerezni, és akkor nyersz. Szóval ez igazából egy free for all játékmód, ahol váltogat a fegyvert minden kill után. Third Wheel Gunfight, erről a Third Wheel Gunfightról szintén csak seasonben érkezik, gondolom Valentin napkor annyit vágtam le, hogy 3v3 lehet, hogy igazából 2v2 kezdtek, és ezt a palit be tudod hívni magadhoz, valakit be tudsz hívni egy harmadiknak, gondolom lesznek spektátorok, vagy én nem értem, hogy hogyan, még nem tudom elképzelni, és akkor azzal előnyt szerző ebbe a 2v2 fightba. Érkezik a Coupless Dance Off is, szintén seasonben, gondolom ez is
csak Valentin napkor érkezik, ahogy itt láthatjuk a szívecskés figurás operátort. A Couple Dance-Off nagyon egyszerű sztori, igazából a kedvenc játékmódjainkat, a Team Deathmatch-et, Domination-t és a Kill Confirmed-et játszhassuk 2v2 játékmódokban, tehát haverokkal, vagy hogyha csak ketten vagytok, akkor be tudtok joinulni, de nem kell multiplayerbe feszülni 10v10-be vagy 6v6-ba, hanem ide bejöttök, és ezeken a kis mapokon, mint ahogy mondtam, az a hajós map is, és akár az a bullet train, tehát az a traines map is, az a vonatos map is, azon fogtok tudni játszani 2v2-ben ilyen játékmódokat. Érdekes és vérfrissít egy kicsit látni amúgy, hogy nem mindig gunfight van 2v2-ben, hanem egy ilyen Team Deathmatch-es Domination-ös Kill Confirmed-es sztorit is kaphatunk. További gameplay contentként érkezik 2 darab új perk is. Első ilyen perk a Slipstream nevezetű perk, amit event rewardként kaphatunk meg. Hogy ez mire is jó, igazából a alap sprintedet, tehát ahogy alapból futsz, azt növeli meg, viszont az lesz a ára ennek, hogy nem lesz tagsprinted, tehát nem tudsz tagsprintelni, taktikál sprintelni. A tagsprint az, amikor fölteszed a fegyvert. Szóval, ha ezt a perket használod, akkor csak gyorsabb a alapsprinted, de ennyi, nem tudsz tagsprintelni. Második ilyen perk a Hunter's Instinct. A Hunter's Instinct pedig annyi, hogy ha megölsz egy ellenfelet, akkor mindjárt a mellette levő ellenfelet körbe jelöli neked, tehát gondolom mapon vagy falon keresztül, nem tudom pontosan, csak annyi van, hogy ő hozza legközelebbi elemét, akit megölté, mindjárt megjelöli neked, szóval tudni fogod, hogy merre haladj tovább. Új wildcard is lesz, ugye a Fly Swatter néven, mondjuk ennek nem látom sok értelmét, majd meglássuk, hogy mire lehet majd használni, de igazából annyit csinál, hogy hogyha ezt a wildcardot használjátok, akkor a melee, dedikált melee weapon, tehát a kés helyére tudsz berakni egy launchert. Tehát secondarinok is tudsz magaddal hozni egy launchert, meg egy másik launchert tudsz hozni a kés helyére is, amit ugye a melee gomb hosszantartássávú tudsz majd elővenni. Mondjuk szerintem ez Camo Grindnál biztos, hogy jól jött volna a játék elején, de a fejlesztők úgy döntöttek, hogy csak most rakják be. Új score streaket is kapunk, a War Machine nevezetű score streaket. Ezt már azt hiszem, hogy előző kodokban is láthattuk, szerintem a Black Ops, sima Black Ops-ban is volt. Annyi, hogy egy 30 golyós gránát vetőt kapunk, ami 3 round burst-öt nyom ki, és a 3 round burst az annyit tesz, hogy ez egy olyan gránátokat lő ki, 3-asávú, amik mindjárt becsapódáskor robbannak, úgyhogy biztos, hogy érdekes score streak lesz, és overpowered is lesz, azt tuti. Itt is vannak a sokat hangoztatott Quality of Life upgrade-ek, amiről már ugye beszéltem előzőekben is. Igazából hát, ahogy egy kicsit vicces, de majd mindenki döntse el magának, hogy ez mennyire Quality of Life update. Szerintem, hogyha kiadsz egy játékot, amúgy jó lenne azért belerakni mindjárt ilyen sztorikat, de mindegy. Annyi a lényeg, hogy a challenge-ek trekkelése, tehát figyelése, és a Camo challenge-eknek a figyelése változik meg. Szóval be tudunk rakni 10 darab Calling Card challenge-et, és 10 darab Camo challenge-et. Gondolom, hogyha kipauzezünk, vagy escape-ezünk, vagy start gombot nyomunk konzolon, akkor előjönnek ott ugye a menürész mellett a kamók, amiket szeretnénk éppen kihúzni, és bejelöltük itt a Add to Tracker sztorival. Úgyhogy most már fogjuk tudni, hogy hol tartunk a Camo Challenge-be, és hogyha például éppen meg vagyunk egy fegyverre, addig, ameddig akartuk, akkor át tudunk váltani meccs közben is akár a másik fegyverre. Nem tudom, ezt már amúgy, ez mi a Quality of Life update, ez simán már a Game Launch-nál be lehetett volna rakni, de a fejlesztők úgy döntöttek, hogy csak most rakják be. Emellett, hogyha nem raksz be semmit, se kamót, se Calling Card Challenge tracket, akkor mindig a legközelebbi completion-höz, tehát a befejezéshez legközelebb álló Calling Card Challenge-et vagy Camo Challenge-et teszi be, tehát hogy a PPSH-hoz fog kölle már csak 2 kill, de te nem trekkeled a kamót, akkor ő azt alapból berakja. Ilyen dolog nem hagyja üresen. Unique HUD presets per mode, Multiplayer and Zombies. Ez is nem tudom mennyire Quality of Life update, de na, annyi a lényeg, hogy tudjátok, hogy a multiplayerbe és a zombiesba is lehet custom HUD-ot csinálni. Tehát a HUD az, ahogy például
fogod a fegyvert, hol van a golyó, hol van a kis map, meg minden ilyeneket be tudsz állítani, ugye. És most, hogyha ezt beállítottad eddig multiplayerbe, akkor az ugyanaz volt zombisba is. De hogyha átmentél zombisba, és ott beállítottad másra, mert zombisba neked máshogy kell, akkor az ugyanaz volt multiplayerbe is, és akkor már nem passzol. Szóval most annyit csináltak a fejlesztők, hogy külön-külön tudod mind a két játékmódba változtatni a HUD-ot. Wow, very big improvements, brother. Aztán vannak még ilyen általános quality of life update-ek. Itt írja, hogy reduced collision with teammates to improve maneuverability. Az annyit tesz igazából ez a rész. Itt nem is olvasom tovább, mert már tudom fejből, hogy mi van ideírva. Az van ideírva, hogy amikor a csapattársaid mozogsz egymás mellett, például szűk helyeken, akkor sokszor volt, hogy elakadtatok, és nem tudtál úgy movementezni, vagy menni, ahogy te szerettél volna. Ezt a közelségnek a érzetét egy kicsit csökkentették. Weapon balanszot alkalmaztak a multiplayerben, tehát balanszolták a fegyvereket, és a bullet penetrationre is csináltak update-et, és továbbá még a fegyverek mozgását, jumpolás, slide-olás közben is, tehát ugrás és slide-olás közben is, hogy a fegyver nagyon elmozgott, akkor azt is egy kicsit redukálták, tehát csökkentették. És a player visibility, tehát a player láthatóságot is kicsit föltuningulták, mivel kill confirmed-ben a dogtagek túl magasan voltak, ezáltal egy kicsit lejjebb rakták, mert nem láttad, hogy hol jön a következő enemy, ugye. Mondjuk nem tudom, mentem kill confirmed, de nekem ez azért nem volt olyan nagy probléma. Továbbá még különféle calling card challenge-ek is egyszerűsítették a feltételeket, vagy bővítették a felvételeket, és a bugokat is javították a calling card challenge-eknél. Tehát, hogyha volt olyan calling card, amit meg akartatok szerezni, de bugos volt valamiért, és nem adta be, akkor most lehet épp ki is lesz javítva az a sztori. És még a featured playlist slotokat egy kicsit megnövelték, tehát hogyha a főmenüben vagyunk, akkor ott mutassa, hogy felautóredban mi van most a menü, mi megy most, akkor most ez nem volt, lehet volt csak 2 vagy 3, most már lesz 4 vagy 5 fajta, úgyhogy több fajtát is választhatunk. Szóval nem kell a filterből kikeresnünk, hanem mindjárt quick play-je rá tudunk majd kattintani. Multiplayer ranked, igazából a rankedben sok minden nem változik, hiszen a kompetitív Call of Duty játék kedvelőinek minden ugyanaz marad, annyit írnak itt, hogy a mapok ezek lesznek igazából. Protokollon játszhatunk Hardpoint SD Control, Skyline-on Hardpoint SD-t, Vault-on Hardpoint SD Control, Redcardon Hardpoint SD, és Haciendán pedig Hardpoint SD-t vagy Control, tehát ezen kívül a ranked amúgy ugyanúgy fog működni, ahogy eddig is működött a Season 1-be. Még ami extra cucc, tudjátok nagyon jól, hogy minden seasonnál új rewardokat kapunk a calling cardokat és a rank kamókat illetően, tehát minden seasonben változnak ezek a sztorik. Szóval, ha játszol rankedot és eléled például a goldot, akkor meg fogod kapni a season végén, hogyha bemaradsz goldba, ezt a sztorit, hogyha bemaradsz ezt a calling cardot, hogyha bemaradsz szintén goldba, akkor a goldot fogod megkapni ebből a tigrises kamóból, amit aztán felhasználhatsz bármelyik fegyverre. Emellett blueprintet is lehet begyűjteni, egy weapon blueprintet, és ez nem más, mint a Jackal PDV-re lesz ez a blueprint. 10 wint kell összesen gyűjteni, és kaphatunk egy large decalt, tehát ilyen ragasztót is, hogyha a Season 2-be 100 wint fogunk tudni lehozni, 100 győzelmet rankedba. Megyünk rá zombisra, skacok. A zombis kicsit ilyen meglepetten olvastam a zombist igazából, mert elég sok contentet kapunk, és már nagyjából elérhető a contentek nagyja mindjárt launchnál. Szóval egész eddig amúgy úgy volt, hogy mindig aztán mid-seasonbe érkezett a Zombiesnak a következő update-je, nem launchnál csak multiplayer volt meg Warzone, ugye? De most a Zombies már mindjárt egy-két része, vagy jó része már most launchnál elérhető, úgyhogy amúgy ez szerintem pozitív dolog így a fejlesztők részéről, és igen, érkezik új map, nem más, mint a The Tomb, tehát a kripta, vagy sír, vagy valami ilyesmi néven igazából. Tehát launchában bent lesz, és igazából annyi a story, a questnek a sztoria. Weaver, Maya Carver és Grey a Citadel Des Mortson történtek után igazából a Professor Craftnak a utasításáról tovább mennek ilyen elhagyatott dig site-ról, tehát ásatási helyszínre, ahol van egy katakomba, és itt hát lássuk itt a képen is, hogy tele van mindenféle ilyen zombiba, és akkor itt fog lenniük megszerezni Sentinel artefaktot, ami aztán segítségükre lehet
ahhoz, hogy Samantha Maxist, tehát itt írja is amúgy Samantha Maxist, ki tudják szabadítani a Dark Aether fogságából. Bármit is jelentsen ez. Sorry srácok, zombie story, egyáltalán nem én vagyok, de szerintem, aki zombizott eddig és vitte a sztorit most ugye a Black Ops-ba, az biztos vágja, vagy levágta, hogy mirő vakerálok. Úgyhogy ennyi lesz igazából a sztorinak a lényege. Itt aztán van ilyen kis fölvonultatás arról, hogy kiket is láthatunk majd az átvezető beszédekbe. Ugye itt van a fő 4 karaktere, és itt pedig a maradék 6, akik majd kalauzolnak minket ezen a kalandon. Itt vannak igazából a Tomb Raider képek, itt a weboldalon amúgy csak beírjátok a Google-ba, hogy Call of Duty Black Ops Season 2, és mindjárt kidobja a legelső weboldalt, azt kell megnézni, megnyitni ezen a Call of Duty originál weboldalon, és itt meg tudjátok bővebben nézni a képeket. Ami viszont amúgy egy kicsit föltűnő volt nekem, hogy a Doorway to Nowhere and Dark Aether Nexus, ez valahogy így nem illik bele a sztoriba, tehát nem illik bele a sztoriba, mert ez ilyen avatáros Dark Aether-es sztori akar lenni, amit ezen a Doorway to Nowhere, tehát a semmibe vezető ajtón köröztül tudunk majd elérni. Gondolom itt lesz a Final Boss Fight. Új enemit is kapunk, nem más, mint a Mimik személyében. Guess what? Sok Mimik néven, tehát ehő azért komoly órákat kellett eltölteni a íróasztalnál, hogy kitalálják, hogy most sok Mimiket kaptunk, aki ilyen sokkolós glowing cuccot nyom ki magából, és gondolom ezzel sebezi is, miközben túl közel jön hozzád. Úgyhogy, ezen kívül még itt írnak arról is, hogy különféle más entitások is lesznek majd itt a Tomba, tehát ebbe a új mapba. Itt, hogyha lássátok, akkor ilyen múmia, egyiptomi, rothadó stílű zombik vannak, tehát a Tombnak, tehát a új mapnak a zombiait, azt erre a tematikára kicsit át is így variálták, ilyen rothadó múmia, világító szemű zombikra. Új Wonder Weapon is érkezik, srácok, a Staff of Ice néven, ez igazából, így ahogy a Pali is fogja, ez egy ilyen bot akar lenni, ami ilyen jeges lövedéket lő ki magából, és azzal sebez, de viszont hélelni is fogunk tudni vele, quest rewardként lesz elérhető. További extra content a Tomba, igazából a main quest, tehát a fő quest és a quest reward, hogy mi is a quest reward. Itt írják is, hogy január 28-án droppul le maga a main quest, tehát a fő quest, amivel a X91 Ice Spike Wonder Weapon skint, tehát ezt meg tudjátok szerezni. Úgyhogy ha kiviszitek a fő questet, akkor megszerzitek azt, tehát 5000 XP-t kaptok rá, csak a questre. És emellett egy unique calling cardot is beszerezhettek, hogyha még azelőtt variáljátok ki, tehát viszitek ki ezt a main questet, mielőtt a Directed Mode is bekerülne a játékba. Aztán még extra cucc igazából az Arrow Trap nevezetű story, amit itt láthatósátok a képen is, hogy ilyen nyilakat lő ki. Tipikus kripta csapda sztori, szóval ha sok zombi jön mögöttünk és átfutunk rajta, akkor valahogy be tudjuk kapcsolni, és mindjárt le is henteli a zombikat, és kevesebbel kell megbirkóznunk. Szintén ezek a oszlopok, amiken ezek a Dark Aether ilyen kristályok vannak rajta, szintén ilyen sebző lila cuccot bocsátanak ki magukból, úgyhogy ha ezek köré terjük a zombikat, akkor már is van egy kis extra segítségünk. Új gameplay contentek közé sorolható a Perk A Cola, új Perk A Cola, tehát új Perk Cola kapunk, ez a Dead Perception, a Dead Perception-t igazából az OG Black Ops 4-es zombie storyból már ismerhetitek, annyit tesz igazából, hogy falon köröztül fogjuk tudni látni a körvonalait a ellenségeknek, a Tombon ez már alapból elérhető, külön gép van rá, a többi mapon pedig a Perk packages, tehát ahol az összes perk megtalálható, abból a masinából tudjátok megszerezni, és akkor mindenféle objektumok, amik mögött zombik vannak, vagy fal, zoni zombik, meg úgy ott vannak mögötte zombik, akkor hogyha ezt megisszatok, az összes zombit lássátok majd. Új boblegamokat is kapunk igazából, a Dead Drop nevezetű Epic Bubblegum első kép az igazából azt nyomja fő, hogy a salvage és a equipment drop rátája megnövekszik, és ez 5 percig tart, tehát a resource-ok azért sokkal jobban fognak droppolni. Modified Chaos greatly reduce all ammo mod cooldowns, tehát a ammo modnak a cooldownjait fogja lecsökkenteni, szintén 2 percig tart csak, és a Quacknarok,
Kvaknarok, micsoda név. Tehát úszó gumiba fognak futkosni a zombik körülötted. Most nem tudom, hogy ilyenkor egy hitek lesznek, vagy ez most miért jó, miért vicces, miért kellett erre külön boblegam, vagy goblebam. Nem értem. A War Machine nevű score streak, amit már följebb is beszéltünk, hogy az a burst-ös, three burst-ös gránátvető, az szintén ide is bekerül. Sematikként gondolom, és a crafting table-nél majd tudjuk megszerkeszteni magunknak, és aztán bevinni, hogy supportoljon minket a fightba. A Directed Mode-ról csak annyit skacok, hogy ez mid-seasonben fog érkezni az új mapra, tehát a Tombra. A mid-seasonben érkezik a Directed Mode. Mi is az a Directed Mode? Ez a Season 1-be mutatkozott be ma ugye a Zombiesba, és annyit tesz igazából, hogy a level cap, tehát a zombiknak a erőssége, az 15-nél, max 15-nél nem megy tovább, úgyhogy így sokkal egyszerűbben és élvezhetőbben ki lehet vinni a sztorit, akinek a sztori a lényeg, úgyhogy ez a új mapra csak mid-seasonbe érkezik. Megyünk rá a Quality of Life update-etre Zombiesban. Igazából a Camo Challenge Story, amiről beszéltem a multiplayernél, az ugyanúgy ide is érvényes. Tehát, hogyha van 10 zombi camo, vagy 10 calling card, amit szeretnénk megszerezni, akkor mindet tudjuk trekkelni, és nyomon követni, bejelölni, és emellett még van itt még egy-két cucc, a Co-op Pause, amit amúgy igazából örömmel olvastam, mert hogyha egy partiba vagyunk a haverjainkkal, és úgy indítottuk el a Zombies meccset, akkor meg tudjuk majd állítani a játékot, ha akarnánk nyomni egy cigi szünetet, vagy egy snack szünetet, akkor meg tudjuk állítani a játékot, de fontos, egy partiba legyünk, tehát hogyha vagyunk ketten, meg egy random, akkor ez nem hiszem, hogy ez a funkció elérhető lesz. Fontos, hogy egy partiba legyünk. Aztán itt még írnak a AFK Kick Loadout Recovery Rule, hogyha sokáig voltunk AFK-k, mikor kidob a game, a loadout, az essence és a salvage mind megmaradt, tehát visszakapjuk azt, amit amúgy elvesztettünk volna, hogyha visszajoinolunk ugye az adott meccsbe. Megyünk rá a Warzone-ra, skacok. Warzone-ról igazából nem fogok tudni olyan nagyon sok újdonságot mondani, mert ahogy már a intróba is mondtam, hát itt azért fővázolják, úgyhogy elmondom nektek, miről van szó. A fejlesztők hallgatnak a népre, tehát észrevették a dolgokat, és észrevették a visszajelzéseket. Tehát most a Season 2 alatt arra fognak koncentrálni, ez mindig le van írva English-ül, szóval ha akarjátok elolvassátok, de én már tudom fejből, mert én lefordítottam magamnak. Arra fognak koncentrálni igazából, Quality of Life improvementeket nyomjanak ki, gameplay tuningokat nyomjanak ki, és kicsit magát egész játékot helyre rázzák. De ez nem mindjárt Season 2 launchnál lesz, hanem Season 2 launch 2 kezdődően a heti update-ekkel fognak kijönni ezek a frissítések szépen lassan. Tehát még mindig nincs kész semmi, nem tudom mit csináltok egész januárban, de még mindig nincs kész semmi, és szépen lassan fogják kiadagolni a javításokat, a sok bugra, a hibákra, a audióra, és mindenre így szépen sorba, és ezért most a Warzone nem kap extra contentet pluszba, tehát a Warzone az úgy, hogy van, vagy volt eddig, az megmarad úgy. Tehát Area 99, Urzikstan, Rebirth Island, ezek megmaradnak, Battle Royale-ba, Resurgence-be és Planterba játszhatunk velük, és a 2 érkező eventbe, a Terminátoros eventbe és a Shadow Moon-ba is részt vehetnek a Warzone playerek, tehát a ingyenes játékosok szintén tudják majd húzni ezeket a eventeket, és kifarmulni a rewardokat. A Season 1 kurva hosszú lett, és ilyen elcseszték, és sokáig tartott, és nem tudom, hogy nem-e direkt cseszik el amúgy. Nem tudom. Kicsit vacilálok rajta. Mi van, hogyha direkt cseszik el a Season 1-et? A Season 2-be komplett csöndet csinálok, mert ez, amit lássátok, hogy nincs extra content Warzone-ba külön, ez komplett csönd. Ez rádió csönd. Tehát most, hogyha fölnyissátok a Warzone, minden ugyanaz lesz. Ugyanaz a map, minden ugyanaz. Lesznek új fegyverek, oké. De minden ugyanaz, szóval hát rádió csönd van. Mi, hogyha arra készülnének, hogy most komplet lebutítnak mindent, és leviszik a játékot a legaljáról. És aztán márciusban meg bedroppolják a Verdanskot, és így vissza fog jönni mindenki. Mert arra készülnek, a Verdanskra készülnek, és arra, hogy brutál nagyot menjenek vele. De ez csak egy ilyen gondolat szerint személyemtől, lehet, hogy nem így van. Na szóval kapunk extra equipmentet, és ezt 2 perk formájába, Warzone-ba is érkezik 2 perk,
perk, a egyik már launchnál elérhető lesz, és ez nem más, mint a reaktív armor nevezetű perk, ami annyit tesz igazából, hogyha 5 másodpercig nem kaptunk semmilyen damage-et, akkor a armorunk, hogyha ez a perk van berakva, akkor mindjárt fölmegy 50%-ra magától, tehát plételés nélkül. Ők nem tudom, hogyha 5 másodpercig nem kapok damage-et, az azt jelenti, hogy 5 másodpercig fedezékbe vagyok. Ha fedezékbe vagyok, mit csinálok? Plételek. Plételek, vagy infóír leskélek jobbról-balról, nem? De hogyha plételek, akkor fő tudok, szerintem majdnem max plétre fő tudsz plételni 5 másodperc alatt. Szerintem biztos, hogy fő tudsz plételni 5 másodperc alatt. Úgyhogy nem tudom, miért ennek a perknek, tegyünk valamit a játékba, nehogy már ne. Következő perkünk a Love Profile nevezető perk, mid-seasonbe érkezik. Ennek meg annyi a lényege igazából, hogy amikor googolsz, vagy feksző, sokkal gyorsabban fogsz tudni mozogni. Hát remélem, hogy nem lesz bugos. Ja, meg hogyha downos vagy, akkor is sokkal gyorsabban tudsz coverbe menni. Azt, hogyha megyünk tovább, akkor itt kapunk egy ilyen kis írást, még csak hogy írjunk valamit a Warzone részbe is címszó alatt. A gameplayerő, a quality of life-ról, a bugfixezerő and more, ezt írják. Tehát még egyszer hangsúlyozzák, sokat szóra is, hogy a Season 2 a Warzone-ba igazából kulcs fontosságú update-eket fog hozni, ami a gameplay tuningra, improving quality of life, tehát a quality of life-ra, magára a játéknak a érzésére, és a meglévő bugoknak a javítására fog orientálódni. A fegyver újratöltési sebességet, a fegyver váltogatási sebességet, a ugrás mechanikát, a ejtőernyő tranzíciót és a audiónak a problémáit is igazából tuningolták azért, hogy a Battle Royale Experience-t minél jobban ki tudjuk maxolni, tehát élvezni tudjuk igazából. Emellett még majd a alapperkekre is érkeznek igazából változtatások a equipmentek számára is, és a body shieldrek is lesz valamiféle változtatása. És továbbá még a Quality of Life update-eken belül, ez is nagy Quality of Life update, hogy tudod a buyback flare-t pingelni. Tehát, hogyha valaki visszavesz, vagy pizzából visszahív valakit valahonnan, akkor azt be tudod jelölni a csapattársaidnak. Mondjuk ezen nem tudom, hogy mi Quality of Life update, mert ez kurva nagy apróság, és nem értem, hogy miért nem volt eddig is a játékban. Mert volt már olyan nem egyszer, hogy figyelj, ott buyback-keltek mögöttünk, hol? Csak azt mondja a csapattársad, hol? Már nem láss. Nem tudom, mi nem lehetett alapból berakni, na mindegy. Ami a Ranked Play-t illeti, ott pedig a SR-nek a számát kicsit megjavították, hogy mennyi kő a következő szintek hő, külön-külön, úgyhogy az egy kicsit be lett állítva, és még a deployment fee, tehát az, hogy bedroppolunk például -20-al, -30-al, az lett egy kicsit adjustálva, tehát az is be lett állítva. Menjünk a Warzone Ranked Play-re, skacok, a Warzone Ranked Play megmarad ugyanúgy Urzixánon, ahogy eddig is, és semmi más változtatás nincs a Warzone Ranked Play-be is, tehát lássátok, hogy erről beszélek, hogy nem jön valami hatalmas nagy content a Warzone-ba. Igazából annyi, hogy kapunk Season 2 tematikájú új calling cardokat, emblemeket és rank kamókat is, tehát ezt mindet ki fogjuk tudni húzni külön. És emellett még achievementeket is húzhatunk be, ami igazából annyi lesz, hogyha egy wint lehozunk, akkor Charm rankedem, hogyha 25 elimination, tehát 25 kill csinálunk, akkor stickert kapunk, hogyha 100 kill csinálunk, akkor kapunk egy ilyen faszakamót, amit gondolom bármelyik fegyverre rátehetünk, és hogyha 250 elimination csinálunk, akkor ezt a weapon blueprintet kapjuk meg. Ahogy látom, a tantóra, tehát kurvára nem fogja senki használni, és hasznát se venni, mert a tantóra van. Megyünk rá a fegyverekre, skacok, igazából a fegyverek terén nem kapunk gyér sztorit, szóval nem panaszkodhatok, mert 4 új fegyvert is kapunk, és első és legfőképp a PPSH 41-et, amit az OG Verdanskos Black Ops-os sztoriból is már ismerhetnek, akik már régóta játszák a játékot igazából. Ez egy SMG, én nagyon szerettem vele játszani, azt hiszem, hogy erre is lehet egy 100-as tárot durrantani, ilyen baszi nagy hektárú, és a Battle Pass-ból fogjátok tudni megszerezni, itt írja is, hogy page 14, Battle Pass Blueprint ezt a fegyvert. Következő fegyverünk, srácok, az a Cypher 091, ami egy Assault Rifle, szintén Battle Pass-ból megszerezhető,
Nem tudom, nekem kicsit olyan ez az alsó rész ilyen QBZ-s stíl, csak ugye a felső szkópos rész nélkül. Meglássuk, a max size alap max size az 30, szerintem csak midrange lesz majd használható a kinézetét illetően. Következő fegyverünk a Fang 82-es nevezetű fegyver, amit szintén Battle Pass-ban tudunk majd kihozni. Messziről nézve amúgy kicsit Skarha, de még hogyha Krieg is lenne benne. És végül, de nem utolsó sorban a TR2-es nevezetű Marksman Rifle, tehát ez egy semi-auto Marksman Rifle, pötyögtetős, igen, és eventre vártként fogjuk tudni majd behúzni, tehát valamelyik eventbe lesz majd benne, és abból fogjuk tudni kihúzni. Most, ahogy láthassátok itt a képen is, kapunk egy ilyen kis Speckó Weapon Attachment nevezetű címszó menüt is, és láthassátok, hogy a fegyveren, ezen a AR-en rajta van egy ilyen kis crossbow attachment, tehát megyünk is rá ezekre attachmentekre. Első a crossbow attachment, amit assault riflékre, SWAT 556-ra és az AK 973-as Marksman riflére fogunk tudni főszerelni. Második ilyen sztori a full auto mod, ami szintén a AK 973-ra jön. Harmadik ilyen a binary trigger, a binary trigger az pedig a tantóra lesz majd felszerelhető. Hát a tantót eddig se tudtuk sok mindenre használni, úgyhogy egy kis weapon balancing már ráférne nagyon. Végül, de nem utolsó sorban a belt fed attachment, amit LMG-kre, itt írja, és LMG-kre fogunk tudni használni, ez mid seasonbe érkezik majd. Erről a bazi nagy tárról csak annyit kell tudni, hogy Infinite Ammo-t nyom ki magából LMG-be, viszont annyi a hátránya, hogy van neki cooldownja. Season 2-ben is lesznek eventek, skacok, szám szerint pedig 3 eventünk lesz. Első a Terminator event, második a Shadowhunt event, és harmadik pedig a St. Patrick's Day, már Amerikában azt is ünneplik. Szóval a Terminator eventnél az február 6-tól 20-ig fog tartani igazából, és annyi a sztori, hogy koponyákat fog velünk majd gyűjteni, és ezt megtehessük multiplayerbe, zombizba és Warzone-ba is, és ezekkel koponyákkal fogjuk tudni majd behúzni a extra jutalmakat, amik lehetnek calling cardok, sármok, emblemek, gondolom Terminator tematikávú. Következő ilyen sztorink, ugye következő eventünk a Shadowhunt nevezetű event, ahol február 13-tól 20-áig lesz ez az event érvényben, tehát egy hétig, és ebben eventbe a Nocturne fog nekünk valamilyen challenge-eket adni, amit fog kelleni teljesíteni. Tehát challenge-eket fog kelleni teljesíteni, és akkor úgy tudja behúzni a extra rewardokat. Szent Patrik napon pedig, ahogy már mondtam, hogy lesz a Szent Patrik nap is, Szent Patrik napon pedig 4 leaf clovers, tehát 4 levelű lóheréket kell majd gyűjteni, és azzal tudjuk majd behúzni a event rewardokat. Lesz Battle Pass skacok, attól függetlenül, hogy nem nagy a Warzone contentben a drop, lesz Battle Pass. A Battle Pass-t, hogyha megveszitek, akkor kettőfajta verziótok lehet. Az első a 1100 code pointos verzió, a második pedig a 2400-as prémium verziójú Battle Pass, vigyázat, a 2400 code pointos még nem a Black Cell, csak valamivel többet ad. Overallban igazából megmaradt 110 feloldható sztori, tehát 110 feloldható ilyen page-et kapunk. Érkezik a Black Cell, mit is olyan nekünk a Black Cell? A Black Cell igazából 29,99-be kerül, tehát 30 euróba, és hogyha volt Season 1-es Black Cellünk, akkor a Season 2-be perma 10%-os Battle Pass XP bónusz, hogyha megveszünk a Season 2-es bundle-et is. Szóval a Black Cell megszokottan 20 battle token tier skipet ad, tehát 20 tiert ki tudunk skippelni, és 1100 code pointot, emellett kapunk még 2 blueprintet, egy finishing move-ot, egy clan taget, Black Cell-es clan taget, gondolom ez Season 2-re testre szabva, és a Vortex nevezetű operátor skint, azt itt látható. Megyünk is tovább a operátorokra, így a Vortexnél fogva, akkor a Insta rewardként, hogyha Black Cell-esek vagyunk, megkapjuk ezt a új operátort Vortex néven, ugye, mindjárt a launchnál már bent lesz. Emellett a Battle Pass-ba ez a két operátor még érkezik a Nocturne néven. Szerintem ez a Black Cell-es verzió, ez meg tuti a sima alapverzió, úgyhogy ezt is majd be lehet húzni a Battle Pass-ból. Lesznek új store offeringek is, skacok, és hogy őszinte legyek, én megörültem, mert tudjátok, hogy Fenderrel játszok már nagyon régóta, mert Pumped Gabó, meg minden, meg izmos, meg ilyenek. Ez a Schwarzig skin lehet a utódja igazából. Most ez a skin annyira nem izmos, meg minden. Tudom, ha én próbálok az ilyen egyedi skint használni, de mások nem használnak. És tudja, hogy a Terminator úgy sokan meg fogják venni, de Schwarzi baszod. Úgyhogy én meg Schwarzenegger fan vagyok, úgyhogy szerintem ez instabil lesz nekem, és megvan akkor a Pumpednak a utódja. Tehát a Store Offeringbe bekerül majd a Terminator skin. Így Arnold ilyen cyborg, emberi cyborg formában lesz, vagy ezt a másik skint is használhassuk, amely ez a robot verziója lesz, ugye
a filmből látottak alapján. Emellett srácok, maga az Activision közel $1 millió támogassa a tüzeknek a oltását igazából Los Angelesbe. Tudjátok szerintem a hírekből, hogy 2-3 hete elég nagy tüzek vannak Los Angelesbe, és hát megy a mentés, meg megy a tűzoltás minden, úgyhogy a Los Angeles Fire Depotot szeretnék támogatni $1 millió, és hogyha megveszitek ezt a skint, akkor ti is hozzá járultok a támogatáshoz. Ezen kívül még érkeznek következő store bundlek is. Ezekről nem tudok igazából mit szólni. Én megint csak azt tudom mondani, hogy örülök, hogy nem van Seed Fortnite-ozva. Nem van, és nem van tele rajzfilmfigurákkal. És igazából vége is a sztorinak. Megint csak nem írnak Free Black Ops-ról, tehát Free Weekendről. Valószínű, hogy lesz Free Weekend, tuti, hogy lesz, mert mindig szoknak csinálni, csak már nem teszik bele patch notes-ba, amit nem értek, hogy mi nem tesznek bele, mert mindig bele szokták tenni. Most már nem teszik bele patch notes-ba, hanem kihagyják belőle. Szerintem jó a Black Ops 6, amúgy, bár én nem multizok annyit, de hogyha játszottatok előző Black Ops-szal is, a Cold War-ról is, akkor szerintem ebbe se fogtok csalódni, már majdnem ugyanaz, mint hogyha azt játszanátok, a Omni Movementet ugye eltekintve. Én már csak így utólag, hogy már nekem megvan, tuti, hogy inkább Game Pass-t vennék, 15 euróért, és kipróbálnám, vagy megvárnám a Free Weekendet, és először kipróbálnám, és aztán megvenném a Game Pass-t, de full játékot biztos, hogy nem venném meg. Nem tudom, én Day One akartam vele játszani, úgyhogy Day One, én nekem már előre is volt rendelve, mindegy, ez nem lényeg. Blizzardos vagyok, szóval nem fogok Game Passokat venni, én nekem szeretem a Blizzard Launcher-t, nincs vele problémám, úgyhogy azért a Blizzardos verziót vettem meg. Hogy megéri megvenni, mondom, próbáljátok ki, Game Pass 15 euró, Free Weekend lesz, akkor kell kipróbálni, és mindenki eldöntheti igazából maga. Szóval skacok, szerintem ennyi. Még Final Thoughts-nak annyit, hogy igen, csökkent a player base, kevesebben játsszák a játékot, de szerintem csak annyi fog történni, csak így gyorsan ezt ki akarom mondani, ki akarom adni magamból, hogy mainstream lett a Warzone. X év alatt mainstream lett a Warzone. Mainstream mit jelent? Casual játék lett, átlagos játék lett, mind a LOL, mind a G, meg ezek. És nagyon sok átlagos playert húzott be magával. Főleg így a Game Pass-os sztori, aztán az meg igazán. Tudod, akik csak leülnek a haverokkal játszani, vagy ilyesmi. Tehát jöttek a playerek, érted? Átlagos playerek. És most, hogyha ott van a stream, és a Steam mutassa, hogy 50 000-et vesztettünk, akkor ez igazából nekünk nem olyan nagy hátrány. Nem azt mondom, hogy nem mentek el OG kodosok is, mert biztos OG kodosoknak is tökük ki van bele, hogy mérjen a játék, de szerintem a fő emberek, akik elmentek, azok biztos, hogy a casual playerek voltak, tehát az átlagos játékosok, mert nem akarnak feszülni ilyen lobbikba, nem akarnak ennyi hibával szembe találkozni, meg ilyenek. Arra akarok mutatni, hogy aki Call of Duty játszott eddig, régóta Call of Duty-zik, az ezután is Call of Duty-zni fog, mert tudja, hogy voltak szar pillanatok a Call of Duty életibe, meg voltak nagyon jó pillanatok is a Call of Duty életibe. Miért játszok a kódot? Azért, mert fast-paced, begyűz, hentes, kiadod a feszkót, pofázol a voice chaten, visszapofáznak a voice chaten. Ez a kód. Aki OG kódos, az tudja, és ugyanúgy játszani fog vele. Szerintem ezért játszok még én is mindig. Úgyhogy nem tudom. Erről írjátok le, léci, kommentbe a véleményeteket. Úgyhogy ennyi volt a sztori. Én Slimfit voltam, még tagja a héten. Peace!